szírj értem, ha nem leszek. Én nem kértem ezt az életet, eltévedtem. Nem akartam, csak a testem kényszere. A sötétben bókláztam téged keresve, de te már boldog vagy nélkülem. Úgy mosolyogsz rá, hogy rám sohasem. A fájdalom szétszakít, nem tehetek ellene. Nem így képzeltem, mikor neked a csillagokat hoztam el. Az istenek rajtam nevettek ott fent, tudták, hogy fölösleges. Nem értékeled, amit ez a fiú érted tesz. Gondolták, majd tanul belőle, csinálja, úgyis minden az ő hibája. Tanult is, de addigra már üres lett. A lelke érzeketlen lett, elveszett, míg téged keresett. Téged keresett. A homályban teljesen elázva, fázva, csak rád várva. De minek, kérdezem én, ha a fájdalom felemészt. Nem engedd, bármerre mész. Csak az arcod, amit látok, mosolyogsz, amíg én belehalok. Abban, amiben hagytál, reménykedtem, de a fény, amire vártam, sosem jön el. Földre rogyva várom a választ, amit sosem kapok meg. Tényleg ezt érdemlem, folyton csak ezt kérdem.